Elindult Rióba a legnagyobb magyar olimpiai delegáció. Száznál is többen gyűltek össze reggel a szimacsarnok előtt, köztük a vízilabdások, akik egyértelműen győzelemért utaznak. Győzhet a magyar csapat az olimpián, nem? Győzni fog. Micsoda hozzáállás. A feltételes módot ezt most már nagyon kerüljük, hiszen próbálunk arra törekedni, és ezt talán Csernus Imre vezette be nálunk, ezt a pozitív gondolkodást, hogy jelen idő kijelentő mód. Hiszem, mert lehetséges. Hasonlóan sikeres szereplésben reménykednek a sportlövők is. A hagyományok itt is köteleznek, hiszen az elmúlt évtizedekben többször is sikerült aranyat lőniük. Előre már annak is örült volna mindenki, hogyha 4-5 kvalifikációt, netán 6-ot szereznek a versenyzők. Ehhez szereztek 8 kvalifikációt, úgyhogy az elsőt már sikeren át a magyar olimpiai csapatnak megszerezte 2014-ben egy világbajnoki bronzéremmel. Még a legutolsó 3-at Győrött a hazai rendezésű Európa-bajnokságon szerezték meg a sportolók, többen óriási meglepetést okozva, hogy kvalifikációt, sőt kitűnő eredményt tudtak elérni. A reméltnél kevesebb ökölvívó jutott ki Rióba. Közülük leghamarabb Harcsa Zoltán, aki jó szereplésben reménykedik. Teljes mértékben felkészültem, tehát most már azt mondom, hogy 100%-os felkészültségi állapotban vagyok. Egy másodpercig nem tartok a versenytől, sem az ellenfeleimtől, úgyhogy izgatottan várom a kezdést. Mit gondolsz saját magad szerepléséről, várható szerepléséről? Én kitűztem egy célt magamnak, amikor kijutottam az olimpiára, azt mondtam, hogy szeretnék jobban teljesíteni, mint a londoni olimpián. Hogyha ez csak egy mérkőzéssel sikerül, akkor én már elégedett leszek magammal, hogyha esetleg többel, akkor még inkább elégedett leszek. Londonban egyébként 5. lett Harcsa, vagyis a remélt plusz egy győzelem már érmet is jelenthetne neki. A szintén aranyesélyes kajakosok és kenusok később utaznak majd Rióba. A mostani 100 sportolóra versenyek mellett is vár még egy komoly feladat. Ők lesznek ugyanis azok, akik a megnyitó ünnepségen bevonulnak majd a magyar színekben a riói olimpiai stadionba. Jó, hello, köszönöm!